Tisztelt elnök úr, tisztelt meghívott vendégek, kedves kollégák! Egy kevésbé általános, inkább szakmai jellegű előadással jöttem ma ide önökhöz, de talán pontosan azért, mert ez egy olyan szektor, ahova érdemes ezzel jönni, ahol értő és nyitott füleket lelhet az ember, már csak azért is, hiszen olyan termékek, olyan végtermékek készülnek itt, ahova bizony az innováció szó, ha megnézzük akár a hazai, akár a nemzetközi piacot, bizony nagyon-nagyon komoly mértékben kell, hogy részt vegyen a mindennapi gyakorlatban. De egy kicsit messzebbről indítsak, és nem megalapozzam ezt az egészet. Alapvetően, amit el szerettem volna általában állattenyésztéssel kapcsolatban, hogy mégis keretet adjak a mai talán 20 perce szánt, nem is tudom kire nézek, 20 perce szánt előadásomnak, hogy alapvetően az látszik, hogy az állattenyésztés egy olyan speciális terület, amelyet nem lehet csak úgy elengedni agrárpolitikai szempontból, nem lehet a piac szabad mozgásaira bízni, hanem bizony itt a szereplők aktív tevékenységén túl, hát bizony kormányzatilag is elég sok eszközt kell használni annak érdekében, hogy egy stabil és normális fejlődési pályán sikerüljön tartani ezeket a területeket. Egyik ilyen, azt gondolom, erről elég sokat beszéltünk az elmúlt időszakban, ahol elég komoly erőfeszítések révén sikerült, azt gondolom, hogy részben olyan eredményeket már felmutatni, amely akár magának, az állatállománynak, a szarvasmarha állománynak növekedése révén már megfogható az alapanyagtermelés szintjén is. És hát valahol látszik az, hogyha egy hosszabb, relatíve hosszabb 5 éves időintervallumban nézzük, akkor ez nem az a grafika a marha állomány tekintetében, a szarvasmarha állomány tekintetében, amely szégyenkezésre adna okot bármelyikünk számára, hiszen az a kék vagy lila, attól függ, hogy ki honnan látja, bizony az egy viszonylag a többi ágazathoz képest is kiemelkedő teljesítményt mutat, összehasonlítva, összevetve még egyszer az állattenyésztés többi szegmensével, ami lényegében arról szól, csak itt a számok röviden, hogy honnan indulunk, ami arról szól, hogy ahol sikerül aktív támogatáspolitikát és aktív piaci politikát végezni az adott európai uniós keretek között, és ahol van egy olyan stabil tudásában, megújuló képességében elkötelezett gazdasági szakmai háttér, ott lehet eredményeket elérni, és lényegében ez talán mind a tejhasznú állomány növekedésében jól tetten érhető. Van olyan természetesen olyan szektorunk, ahol a támogatás politika erősebben tükröződik, hiszen akár a juhok számát, akár a húsmarhák számát nézem. Egyik oldalon a külső piaci húzóerő mellett azért mondjuk a 2012-ben elindított kérődző szerkezet átalakítás is elég komoly, megtartó és fejlesztő erőt jelent. És látszik az, hogy hol kell és lehet még további erőfeszítéseket tennünk, hiszen mindaz, amit mondjuk a sertésszektorban itt Kaposváron erről is lehet és kell is beszélni. Mindez, amit a sertésszektorban tapasztaltunk, ahol sikerült a zuhanást megállítani, és remélhetőleg a következő időszakban áfacsökkentéssel, a feldolgozók stabilizálásával összefüggésben egy folyamatosan bővülő állománnyal fogunk találkozni. Minden esetre látszik, hogy komoly munkát kell ezeken a termékpályákon végezni. És hogy túl a támogatáspolitikán, a piacpolitikán, a gazdasági élet szereplői hogyan tudnak előrébb menni, abban egy nagyon fontos eszköz, és Magyarországon kevéssé alkalmazott eszköz, az innováció. Az innováció, amely most az új közös agrárpolitikának az eszköztárában egy úgymond átfogó célkitűzés, tehát az innováció szellemének kellene, és kell is, hogy áthassa a teljes vidékfejlesztési programot. Van más ilyen is természetesen, hiszen alapvetően a környezeti fenntartatósággal vagy a klíma kiváltozással összefüggő általános védekező mechanizmusok vagy fejlesztéseknek a kérdése is alapvető fontosságú, de látszik az, hogy a klasszikus versenyképesség, az élelmiszerlánc
fejlesztésén, vagy éppen az erőforrás gazdálkodáson túl bizony, tehát még egyszer ez a tudás, átadás és az innováció egy alapvető prioritás 2014 és 20 között. Ez az új prioritás, új eszközt is jelent, amely nem csak nálunk, hanem az Európai Unió többi tagállamában sem működött eddig. Ez pedig az úgynevezett Európai Innovációs Partnerség, és erről szeretnék önöknek beszélni, arról, hogy ennek a megtervezése és működtetése, ez most a mi fejünkben, még most talán Vidékfejlesztési Minisztérium, a törvényt elfogadták, de még nem varjálták át a nevünket talán a papírokon. Tehát jelen állás szerint mi ezt hogyan és miképpen képzeljük el, hiszen minden bizonnyal arról is hallottak, hogy kormányzati tervek és elképzelések szerint a vidékfejlesztésnek az effektív végrehajtása az valahol a miniszterelnökség szervezeti keretében kerül a mostani kormányzati tervek szerint megvalósításra. Tehát egy új intézkedés, egy új fejezet van a vidékfejlesztési programon belül, amely lényegében együttműködéseknek, és ezeknek az együttműködéseknek az innovatív fejlesztéseinek egyfajta ösztönzésére szolgál, amely innovációt valósít meg. Az innováció, amely még nem elcsépelt fogalom talán Magyarországon, hiszen nagyon sokunk vagy sokak talán a tartalmával sem vannak, nem vagyunk mindig bele tisztában. Alapvetően nem más, ha nagyon-nagyon messziről közelítem, mint egy-egy új ötletnek olyan sikeres megvalósítása, de egy olyan új ötletnek, amely az adott területen, ahol ez keletkezik, vagy ahol ez létrejön, újnak számít. És ez nem feltétlenül csak terméket jelent. Ez ugyanúgy lehet egy szolgáltatás, lehet valamilyen szervezési folyamat, termelési eljárás, tehát nagyon sokféle területen lehet innovatívnak lenni. És még ez nem csak technológiai, hanem akár szociális vagy más gyakorlatnak a megújítását is jelentheti. A mi fejünkben egyébként az van ezzel kapcsolatban, ha támogatáspolitikai oldalról nézem, hogy valahogy olyan típusú innovációs fejlesztéseket szeretnénk finanszírozni és támogatni, amelyek egyszerre használják a tudománynak, a gyakorlatnak a szimbiózisát, és lényegében a különböző szereplők kommunikatív, interaktív együttműködésén nyugszik. Magyarország, ahogy a többi tagállam is választhat, hogy az Európai Innovációs Partnerség keretén belül mely területekkel foglalkozik. Most már időközben kaptam olyan információt. Az első és legfontosabb, amire rögtön ugrottunk, az a mezőgazdasági termelékenység és fenntarthatóság volt, tehát a mezőgazdaság, élelmiszergazdaság kérdése. Közben, ha jól tudom, azért már mások is lehet, hogy ezen a területen a többi négy témakörből választva, lehet, hogy mégis elindulnak ezen az úton. Fontos, hogy alapvetően van olyan orientációs pont az Európai Bizottság által meghatározva, amely hát lényegében itt kiemelt célkitűzésként szerepel. Egyik az a magának általában a mezőgazdaságban a termelékenység növekedés lassulásának a megfogása vagy visszafordítása, a másik pedig egy szintén kifejezetten fontos, ez pedig a talajműködés helyreállítása, tehát a talajjal összefüggő, a talaj mint erőforrás, mint védendő erőforrásnak, a különböző folyamatainak a pozitív befolyásolása. Ami a magyar viszonyokat illeti, nem fogok meglepetést elárulni. Egy egészséges önreflexióval talán mindannyian azokat a következtetéseket tudjuk levonni, amelyet a szlájdon olvashatnak. Egyik oldalon alapvetően a magyar agrárgazdaságban a kutatásfejlesztés és innováció szintje jelenleg nem magas, és mondjuk azt, hogy nem is mindig igényorientált, és ez kritika egyébként az állami, egyetemi, de akár a gazdasági szereplők által végzett K+F-i tevékenységgel kapcsolatban is. Tehát alacsony versenytársainkhoz képest alacsony innovációs teljesítmény, a tudás átadásának nem megfelelő csatornázottsága és nem megfelelő módon működését tapasztaljuk általában, nem elég erős az intézményi hátterünk, és hát bizony jellemzően részben tőkeszegénység, részben más okok miatt általában a hazai vállalkozásoknál
ez a kutatásfejlesztési kapacitás kérdés, az innovációs aktivitás szint, ez meglehetősen alacsony, és ez mondjuk ráadásul még azzal van megfűszerezve, hogy szintén nem újdonságként, általában a különböző horizontális vagy vertikális együttműködések szintje alacsony. Hogyan próbálunk, milyen célkitűzésekkel ezen változtatni? Igazából nincs ebben sem semmi új, legfeljebb gyakorlatra való fordításával küzdködünk mindannyian, hiszen alapvetően, csak hogy az alaptézist mondjam, azt látjuk, hogy mindazok a versenytársaink, akik hagyományosan erősek mezőgazdaságban, élelmiszerfeldolgozásban, alapvetően tisztában vannak ennek a kérdéskörnek a fontosságával, és mindazok a célok, amelyek felsorolok, ezek sok esetben ezekben az országokban, ezekben a gazdaságokban működnek. Tehát nekünk nincs más célunk, mint hogy máshol működő gyakorlat és kutatás összehangolásával, tényleges innovációs eredmények elérésével, és a tudat formálással megpróbáljuk akár intézményi, akár pedig gazdasági oldalon az innovációhoz, a megújulás képességéhez való attitűdöt is megváltoztatni. Két eszköz van ehhez, amely rendelkezésre áll. Még egyszer, az egyik azoknak a nevezzük operatív csoportoknak, hogy használjak egy ilyen szakszót, tehát azoknak az együttműködéseknek a működési támogatása és felállításának támogatása, akik ebben kooperálnak és ezt megvalósítják. És hát utána ezeknek az operatív csoportoknak, a projektjeinek, az ehhez kapcsolódó beruházásoknak a megfinanszírozása, hiszen valamilyen produktuma sok esetben, a technológiához kapcsolódó innovációt beszélünk, azért van. Azt, hogy milyen típusú projektek kerülhetnek támogatásra, alapvető fontosság, azt gondolom azt, hogy valahol közhasznúnak kell lenni azoknak a célkitűzéseknek és annak a produktumnak, amely előállítódik, és amely egyébként azért a nemzetközi innovációval kapcsolatos elképzelésekhez kapcsolódik valamilyen formában. Meglehetősen tágra szabjuk a területnek a célkitűzéseit, hiszen célterületként akár a mezőgazdasági termelés, élelmiszerfeldolgozás, erdészet, mint a rövid ellátási lánchoz kapcsolódóan is el tudunk képzelni ilyen projekteket. Vannak olyan fókuszterületek, amelyek szintén kellően általánosak, de lényegében irányíthatják különböző szereplőknek a figyelmét bizonyos területekre. Ebből én azért kiemelném sok más mellett, akár és a végére van írva, amit talán mostanában egyre inkább előtérbe kerül, az élelmiszerveszteség, élelmiszerpazarlás csökkentésére irányuló kooperációkat, de ugyanilyen lehet majd általában a termékfejlesztéssel vagy az ellátási lánc működtetésével kapcsolatos potenciális célteletek. A listát azt láthatják a szlájdon. Ki az, aki igénybe veheti? Ki az, aki ebbe a bizniszbe beszállhat? Lényegében ez szinte nagyon tágan mindenki, aki az élelmiszergazdasághoz valamilyen formában kapcsolódik. És az erdészeket most akkor hadd vegyem bele, ha nem is szakmailag szorosan kapcsolódik, de lényeg, hogy valamilyen konzorciumi formában kell egy ilyet létrehozni. Nem árulok el meglepetést, valamilyen projekt tervet kell letenni az asztalra, és lényegében mostani állás szerint mi azt szeretnénk, hogyha ez egy 150 millió forintban maximált olyan működési költséget finanszírozhatnánk, amely lényegében ennek a cégekből, egyetemekből, kutatóintézetekből, akár szakmai szervezetekből álló kooperációknak az ezzel kapcsolatos költségeit lényegében jelentős részben megfinanszírozná. Van egy másik olyan része ennek a támogatásnak, amelyet említettem főleg, hogy a technológiához kapcsolódik, az pedig az, hogy bizony itt valamilyen innovációs produktum keletkezik. Hát itt mi most tervezés szintjén azt gondoltuk, hogy azért nehogy elszálljon a ló az érintettekkel, azért egy 300 millió forintban húznánk meg a felső határát a támogatásnak, ezeknek a beruházásoknak a költségfinanszírozásánál, és egy 70%-os támogatási intenzitással azért azt érnénk el, hogy
azért nem egy hagyományos beruházásnak a megvalósításáról van szó, tehát mégis valahol be is kell tenni az érintett szereplőknek valamit, de ugyanakkor viszont elismerjük azt, hogy itt valami novumról van szó, amely bizonyos kockázatokat azért magában hordoz, ezért egy 70%-os támogatási intenzitással számolunk ezeknél. Az operatív csoportok, tehát akik azok a szereplők, akik meg kell, hogy valósítsák ezeket a projekteket, azok még egyszer, tehát egy önkéntes alapon szerveződő, nem valami felülről szervezett csoportok, ez mindig azt gondolom, hogy majd egy-egy gazdasági vállalkozás köré szerveződnek meg egy-egy piaci gazdasági igény kielégítésére, és valamiféleképpen ezt az alulról szerveződő, reményeink szerint sokrétű és nagyon sokféle kihívásra reflektáló projekt halmazt viszont majd meg kell szűrni valahol, és valahol koordinálni is kell, hogy a végén tényleg nemzetgazdasági vagy agrárgazdasági szempontból is a végén egy előremutató és egy optimális felhasználása legyen ezeknek a forrásoknak. Tehát mindenképpen egy olyan innovációs koordináló központot kell létrehozni, amely hát kvázi egy ügynökségként próbálja meg menedzselni ezeket a különböző projektelképzeléseket, amelyek létrehozásában, megvalósításában mi szakzsargonunkban úgynevezett innovációs brókerek működnének közre, tehát akik hajtják a projektet, akik menedzselik, összefogják a különböző szereplőknek a adott innovációs projekttel kapcsolatos tevékenységét, és hát mi azt gondoljuk, hogy ezeknek a szereplőknek kulcs szerepe lehet abban, hogy ezek a projektek sikeresen és jól megvalósuljanak. És hát a végén majd természetesen valakinek döntenie kell arról, hogy mely projektek azok, amelyek ebben a támogatásban részesülhetnek. Hát ha nagyon pont fölfért, nem csúszott le egy szereplő sem, nagyjából ez az az elképzelt váz, amely révén ezt az egészet működtetni lehet. Hiszen, tehát még egyszer itt maguk a szereplőkből álló operatív csoportok, az egésznek a kovászaként működő innovációs brókerek, a koordinációs központ, és hát a kapcsoló, ami ennek a hazai vázát jelenti, természetesen egy irányítóhatósági, tehát mint egy vidékfejlesztési program irányítóhatósági felügyelet mellett, és valahol kapcsolódva, hiszen mégiscsak egy olyan európai uniós projektről beszélünk, kapcsolódva az Európai Unió innovációs partnerségi intézményrendszeréhez, hiszen az egy jó dolog, hogy ez nem csak Magyarországon, hanem szerte Európában megvalósul. Az elvárt hatások, mi azt szeretnénk, és úgy szeretnénk, ha a koordináció történne, és a projektek megvalósítása úgy történne, hogy egyik oldalon a tartós hatása legyen, ne csak egy-egy projekti szerveződő együttműködések jöjjenek létre, hanem tartósan ezeken a projekteken túlmutató kooperációk, amelyek egy tartósabb és erősebb innovációs teljesítményt képesek letenni. És hát szeretnénk természetesen mindazt a sok célt, amely ennek a gazdasági vállalkozásokra elvárt pozitív hatását jelentik, valóban, ha megvalósulnának. És hát szeretnénk azt is, hogyha ennek kapcsán azok a kutatóhelyek, amelyek mind nagyobb számban találhatók meg a mi portfóliónkban, vagy vannak a különböző felsőoktatási intézményekben, ennek révén is mind erősebben, mind szorosabb szálakkal kapcsolódnak a gazdasági élet szereplőihez. Úgyhogy, hát ha nagyon összefoglalva mindezeket a gondolatokat, vagy mindezt az információt, ahol most ezzel kapcsolatban tartunk, ez nem ugyanaz, mint egy klasszikus, mindenki által jól ismert beruházási támogatás. Ez nem ugyanaz, nem úgy működik, és nem az a célja, mint bármilyen olyan jól bevált, mindenki számára ismert támogatási formának, amelyet az elmúlt Európai Uniós csatlakozásunk óta eltelt 10 évben megszoktunk. Megpróbálkozunk egy olyannal, ahol valóban a különböző szereplők összekapcsolásának egy ösztönzése révén, egy magasabb szintű kooperációs szint révén egyszerre tanulhat a különböző sokféle szereplő, tehát egy magasabb szintű együttműködést, és még egyszer azt a nagyon komoly, sokak által, sok ezzel foglalkozó szakember által kimutatott számokban,
akár ha úgy mondom nemzetgazdasági veszteségben is leírható, olyan hátrányaink kikompenzálásában segíthet, ahol a nem jól működő vagy nem elég fejlett innovációs készségünk, nem elég fejlett kutatásfejlesztési készségeink és a nem elég fejlett tudás átadással, tudás transferrel kapcsolatos készségeink fejlesztésével sikerül nem csak támogatáspolitikai és nem csak piacszervezési, piacszabályozási eszközökkel, hanem egy jól működő gazdaság felépítése révén tartósan növekedési pályára állni, itt a tejgazdaságban, a tejiparban és a többi más mezőgazdasági szektorban is. Én ennek a reményében szeretném önöket arra biztatni, hogy ahogy majd halad előre ez az egész folyamat, hiszen tudni kell, hogy Magyarország most fogja benyújtani majd június elején a vidékfejlesztési programot az Európai Bizottságnak, hiszen a partnerségi megállapodás, amely az összes operatív programra, az összes támogatási forrásra vonatkozik, mert benyújtásra került. Tehát most kerül benyújtásra a vidékfejlesztési program, most indulnak meg majd a formális tárgyalások is a különböző részletekről. Én abban bízom, hogy ezt a negyedik negyedévre sikerrel lehet abszolválni ezt a feladatot, és utána mindazok az intézkedések és tervek, amelyek akár az élelmiszerfeldolgozás támogatására, akár az alapanyagtermelés támogatására, de mondhatnám bármelyik más klasszikus támogatási jogcímet az innováció mellett ezek elindulnak, és sikerül jól felhasználva ezeket, azt a növekedési pályát, amelyet mi közösen szeretnénk elérni a szakmával, megalapozni. Ennek reményében kívánok itt mindazokhoz a további témákhoz is sok sikert magunknak, amely szorosan ide kapcsolódik, hiszen akár a marketing, akár pedig majd hát a mind szigorúbb környezetvédelmi elvárások, tehát a karbonlábnyom kérdése, ezek viszont mind-mind ugyanolyan szerves részei kell, hogy legyenek a közös gondolkodásunknak, mint ez az innováció, együtt gondolkodás, vagy a legklasszikusabb beruházásfejlesztési támogatásoknak a jó menedzselése. Köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket!